Örkényben számodra hogyan nyilvánul meg Isten? Hát, hallod, ilyen kérdést föltenni? De Andira elég ránézni, Isten ajándéka, sugárzik belőle a szeretet, a kedvesség. Szépségében. A rizsében. Do you want to go to the seaside? I'm not trying to say that everybody wants to go. I fell in love at the seaside. I handle my charm with time and sleight of hand. Horgászni amúgy utálok, de amúgy olyan nyugis, és nagyon szeretnék horgászni. Ilyen ekkora nagy halakat tudok. Játék és muzsika Bégivel, 10 percben. Bégivel. Who let the Bégi? Who let the Bégi? Who let the Bégi? I love you like a love song, Bégi. I love you like a love song, Bégi. Szeresd a testem, Bégi, leszek a malacod. Dagolja lesz az este, a kolbász bekapod, a táncot jár a háj. Csak hízigít a máj. Bégi, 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 oh, Bégi, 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 oh. Malaj, milaj, Bégi, Bégi, malaj, milaj, Bégi, Bégi, malaj, milaj, Bégi, Bégi, man me, Bégi, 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 if you really want Bégi, Bégi, I love you forever, I should have forever. Sziasztok! Most különböző csajozási technikákat próbálunk ki. Egymásnak nem szimpatikus párokat kerestünk meg, és ráveszünk a fiúkat arra, hogy megpróbálják meghódítani a lányokat. Szia cica, van már gazdád? Nem fájt? Mi? Mikor az égből pottyántál le, te angyal? Jaj. Szép a szemed. Mondták már? Tényleg, de drága vagy. Nem, ide mellém, itt még van hely. Szia cica! Ja. Nem vagy fáradt, amikor mindennél az álmaimba szerepelsz? Járunk. Yeah! Cukor ment a szemembe, vagy ti tényleg ilyen édesen néztek ki? Azért jó! Szia, ez te vezőrpóló! Mi az a két póló? Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys.